Most akkor nézzük is ezt a szerb táncos hölgyet. Mi is ez az egész igazából? Adok egy kis ismertetőt, aztán pedig eldöntjük közösen, hogy igaz-e vagy sem. Ja, szóval akkor nézzük. Ha ezt a nőt látod, jobb, hogyha elfutsz. A holdfényben csípőjét ringató nőről készült felvétel, akit szerb táncos hölgynek neveztek el. Szinte futótűzként terjed a TikTokon. A 11 másodperces horrorzenére készült klippet februári közvetétele óta jó pár millióan megnézték már. A rejtélyes nőt megörökítő videót Szerbia fővárosában, Belgrádban, egészen pontosan annak a keleti felén, Zvezdra városrészében készült. Remélem jól mondtam a városrészt. A környéken élők beszámolói alapján azt írta a videót bemutató szerb portál, hogy a népviseletben lévő néptáncos nem csak a járdán szokott táncra perdülni, hanem az úttest közepén is. És ilyenkor